Íme a teljes történet magyar, Hungarian, nyelvre fordítva, szó szerint a lehető legpontosabban, egyetlen szót sem kihajva, nem rövidítve, az eredeti érzelmi tónust és részleteket megőrizve. Segíts nekem elérni a 6000 feliratkozót. Támogasd a videót egy lájkkal, és oszd meg a gondolataidat a kommentekben. Mindenkit elolvasok. Köszönöm. A nevem Lina Carter, és szeretném azt mondani, hogy ez a történet büszkévé tesz. Nem teszi. Ez az a fajta emlék, ami ott marad az elméd hátsó részében, mint egy zúzódás. Érzékeny, sötét és lehetetlen figyelmen kívül hagyni, amint rányomsz. És mégis, hosszú ideig sikerült meggyőznöm magam arról, hogy nem is olyan komoly. Azt mondtam magamnak, mindenki viccelődik, mindenki flörtöl, mindenki hagyja, hogy az pillanat magával ragadja, de nem mindenki rombolja le a házasságát egy irodai bulin. A férjem, Aaron a csendes típus, stabil, figyelmes, az a fajta férfi, aki még azokon a napokon is emlékszik, hogyan iszol a kávédat, amikor te magad alig emlékszel magadra. Az az este csak azért volt ott, hogy támogasson engem. Soha nem szerette a hangos szobákat vagy a pohár csilingelést. De eljött, mert megkértem rá, és ezt szeretem benne. Hajlandósága, hogy megjelenjen értem, még akkor is, ha nem az ő világa. De mostanában az ő látsága irritált engem. Valami élesebbre vágytam, valami izgalmasabbra, valami olyasmire, ami felgyorsítsa a színerésemet ahelyett, hogy egyszerűen biztonságban érezzem magam. Itt jött be Killard. Bűbájos, magabiztos, méltántalanul vonzó. A kollégám, akinek tehetsége van ahhoz, hogy minden mondatot csábítóvá változtasson. Az a fajta férfi, aki elfeledteti veled a következményeket. A buli zajos volt. A fények túl fényesek. Az italok túl erősek. Olyan ruhát viseltem, amit csak azért vettem, mert tudtam, hogy Calebnek tetszik. És észrevette. Természetesen észrevette. Mindig észrevette. Csodálatosan nézel ki ma este, Lina suttogta a fülem közelében. És éreztem, hogy a szoba kicsit forogni kezd. Azt mondtam magamnak, hogy ártalmatlan. Azt mondtam magamnak, hogy csak flörtölés. Azt mondtam magamnak, hogy senki sem sérül meg. Aztán megláttam Aaront néhány lépésre állni, kezek a zsebében, azzal a gyengéd mosollyal az arcán, büszke arra, hogy lát engem rajogni egy olyan szobában, ahol senkit sem ismert. És mégis nem álltam le. Caleb viccelődött azon, hogy biztosan kimerült vagyok, mivel az egész osztályt cipelem. És én túl hangosan nevettem, megérintettem a karját, mintha természetes lenne. Még csak hátra sem néztem, hogy újra hallotta-e, ha megtettem volna, talán megálltam volna. Talán, de nem tettem. Egy ponton, amikor Caleb ugratott, hogy túl előkelő vagyok a kisvárosi hűséghez, visszavágtam. Nos, valakinek tartania kell a férjemet érdekesnek. Az emberek nevettek. Én is nevettem. Ez kegyetlen volt. És újra minden szót hallott. A változás a szobában finom volt, mintha a hőmérséklet néhány fokkal leesett volna. De én éreztem. A nevetésem elhalt, amikor rájöttem, hogy a csend mögöttem nem üres. Ő állt, és nézett rám egy olyan kifejezéssel, amit soha korábban nem láttam. Nem harag, nem szívfájdalom, valami hidegebb, valami élesebb. Lassan felém indult, szándékosan. Egy pillanatra minden más eltűnt. Még Caleb is hátralépett. Aaron szeme az enyémbe fúródott, és a gyomrom úgy zuhant le, mintha a padló eltűnt volna alattam. Érdekes, mondta halkan. Majdnem túl halkan. Ez vagyok most neked? A szám kiszáradt. Próbáltam mosolyogni. Próbáltam elintézni Vinek, de az arckifejezése szétrombolta a szavakat, mielőtt kimondhattam volna őket. Mindenki nézett. A beszélgetés megállt. A poharak megdermedtek a levegőben. Az egész szoba előrehajolt anélkül, hogy mozdult volna. Aaron, csak vicceltem. Ő befejezte helyettem, még mindig nem mosolyogva. Viccelődsz velem, hogy lenyűgözz egy férfit, aki még a hajadat sem tartaná hátra. Ha hánynál. Néhányan felsziszentek. Caleb megmerevedett. Megpróbáltam elérni Aaron karját, de elhúzódott. És az a kis mozdulat keményebben ütött, mint egy pofon. Valami az arcán megkeményedett,
mintha egy ajtóbelül becsapódott volna. Amikor újra megszólalt, a hangja nem volt gyengéd. Nem volt puha, bizonytalan vagy bocsánatkérő. Hideg volt, kontrollált, szinte ijesztő. Rendben, mondta, ha érdekeset akarsz látni. Közelebb hajolt, olyan közel, hogy éreztem a lélegzetét a fülemnél. Mutathatok neked érdekeset. Amikor hátralépett, a szoba teljesen csendben volt, várakozva, figyelve, visszatartott lélegzettel. És akkor őröntett valamit, ami megváltoztatta őt a csendes, ártalmatlan férfiból, akinek mindenki gondolta, valakivé, akit egyikünk sem ismert fel. Valakivé, aki megijesztett engem. Valakivé, aki totális sokban fagyasztotta le a szobát. Olyron nem kiabált. Nem tört össze semmit. Nem viharzott ki, mint egy sebzett férj, aki bocsánatkérés követel. Az könnyebb lett volna elfogadni, könnyebb lett volna javítani. Ehelyett valami sokkal rosszabbat tett. Mosolygott. Nem az a gyengéd, türelmes mosolyt, amit olyan jól ismertem. Ez zéles volt, szinte vágó. Az a fajta, ami megfeszíti a testedet, mielőtt az elméd megértené. Az a fajta, ami azt mondja neked, hogy valaki elérted helyet, ahol a fájdalom már nem uralkodik. Aaron, suttogtam remegő hangon. Kérlek, ne csinálj jelenetet. Ő halk nevetéssel mormolta. Jelenet? Lina, végeztem azzal, hogy a sarokban csendben álló legyek. Ma este előadást akartál. A szeme Caleb felé siklott. Adjunk nekik egyet. Mielőtt megszólalhattam volna, Aaron elhaladt mellettem, és a kezét a blézer belső zsebébe csúsztatta. Egy pillanatra félelem árasztott el. Azt hittem, valami meggondolatlan fog tenni, de ehelyett elővette a telefonját, és felemelte, mint bizonyítékot. Tudtad? Mondta nyugodtan, hogy a hűség csak annyira erős, mint az a személy, aki választa. Az emberek zavartan néztek egymásra. Caleb nyugtalanul mocorgott. Aztán újra folytatta, a hangja stabil, szinte precíz. Nem vagyok dühös, hogy flörtöltél, mondta. Dühös vagyok, hogy azt hittid, túl vak vagyok ahhoz, hogy észrevegyem. A szeme az enyémbe fúródott, vagy túl kedves ahhoz, hogy reagáljon. Hőség öntötte el az arcomat. Szégyen terjedt szét a bőrömön, mint a tűz. Kitettnek éreztem magam, minden korábbi önbizalmamtól megfosztva. Aaron, kérlek, beszélhetünk erről máshol. Könyörögtem. Figyelmen kívül hagyott. Hadd mondjak-e nektek valamit a feleségemről, mondta, hangját éppen csak annyira felemelve, hogy mindenki hallja. Nem kiabálva, csak elég élesen, hogy átvágja a zajt. Szereti a figyelmet, azt a fajtát, ami különlegessé, kívánatosá teszi, de elfelejti, hogy azok a férfiak, akik ezt a figyelmet adják neki, nem azok, akik maradnak, amikor az élet csúnya lesz. Caleb megmerevedett. Nyilvánvalóan azt kívánta, hogy eltűnhessen. Aaron, hagyd abba, suttogtam, de nem fejezte be. Látsátok, folytatta, miközben ő foglalatoskodott azzal, hogy lenyűgözzön valakit, aki azonnal elmenne, amint valami fényesebb jönne. Elfelejtette, hogy én évek óta cipelem mindkettőnket, csendben, türelmesen, mert hittem, hogy megérdemli. A szemem égett. Az igazság a hangjában jobban fájt, mint a megaláztatás valaha is. És ma este tette hozzá, egyenesen rám nézve. Rájöttem, hogy nem férjet akar, közönséget akar. Egy halk felsziszenés futott végig a szobán, a torkom elszorult. Aaron, ez nem fair. Nem, vágott közbe. Ami nem fair, az az, hogy úgy teszel, mintha szeretnéd azt, akit már nem tisztelsz. A szívem összeszorult. Éreztem minden pillantást rajtam. Sajnálat, ítélkezés, sok. Mégis egyik sem fájt annyira, mint tudni, hogy minden szót komolyan gondolt. Mit akarsz? Suttogtam. Aaron lassan lehúzta a jegygyűrűjét az ujjáról. Egy pillanatra az hüvelykés mutatója között tartotta, tanulmányozta, mint valami törékenyet, valami már összetörtet. Aztán letette az asztalra mellénk egy halk kottintással, ami hangosabbnak tűnt, mint egy sikoly. Tisztánlátást, mondta, mindkettőnk számára. A szoba megdermedt. Senki sem mozdult, senki sem lélegzett, mintha az idő maga megállt volna.
Caleb kissé felemelte a kezét. Nézd, haver, azt hiszem, ezt túlzásba viszed. Aaron olyan gyorsan fordul felé, hogy Caleb félbeszakította magát. Azt hiszed, miattad teszem ezt? Mondta Aaron halkan. Ne hízelegi magadnak. Te csak a szikra voltál. A tűz már égett. Caleb hátralépett, mintha megütötték volna. Aztán Aaron újra rám nézett. Valóban rám nézett azzal a hidegséggel, amit soha nem ismertem benne. Végeztem azzal, hogy morzsákat kolduljak a szeretetből valakitől, aki konfettiként szórja szét férfiaknak, akiket alig ismer. Azt mondta, izgalmat akarsz, Lina? Akkor meg utána. Nem állok többé az utadban. A térdem elgyengült. Elhadt. Nem, mondta nyugodtan. Engedem, hogy elhagyd azt a verziómat, amit te alkottál, mert az a férfi jobbat érdemelt. Eltakartam a számat, miközben végre potyogni kezdtek a könnyeim. Aaron hátralépett, az arca olvashatatlan. Jó éjt, Lina. Megfordult és kisétált a szobából. Nem sietve, nem drámaian, csak eltűnt. A csend utána a leghangosabb dolog volt, amit valaha ismertem. Lassan az emberek visszatértek a beszélgetéseikhez, új téve, mintha nem bámulnának, új téve, mintha a levegő nem lenne nehéz a feszültségtől. Caleb felém lépett, de én elhúzódtam. Először azon az éjszakán valami ijesztő süllyedt bele belém. Nem csak megaláztam a férjemet. Felébresztettem benne egy oldalt, amiről soha nem hittem, hogy létezik. És ezzel talán elpusztítottam az egyetlen embert, aki valaha igazán szeretett engem. A buli folytatódott, de az én világom már összeomlott.